Na hát sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban, itt a június második felében. És amint látjátok, igen, fel van kötve a hajam, mert 40 fokok vannak, és egyszerűen nem bírom elviselni. És a redőnyöket is már félig lehúztam, mert ha nem húzzuk le, akkor megsülünk. Szóval, így, hogy ugye jönnek ezek a 40 fokok, úgy döntöttem, hogy ma leves lesz az ebéd, és tejszínes tárkonyos csirkeragú leves lesz a mai ebéd, ezzel fogjuk kezdeni. És most mondhatjátok, hogy de Kata, hát de 40 fok van, miért csinálsz tejszínes ételt, az meg fog romlani, és hasonló. Nem fog megromlani, legalábbis bízom benne, meg fogjuk enni, megy a hűtőbe minél hamarabb, ilyenkor mindig, ami megmarad, azt ugye gyorsan külön kiporciózom, és akkor hamarabb ugye kihűl és mehet a hűtőbe, szóval nem félek emiatt, de egyszerűen ezt a levest kívánom már, nem tudom, napok óta, hogy már olyan régen ettem, és megettünk, hogy mondom, még most gyors megcsinálom. És mint tudjátok, én ezeket a leveseket, tehát hogy ha csak nem krémlevest csinálok, akkor az ilyet, hogy ez a tárkonyos leves, a gulyásleves, meg a társai, én ezeket így gazdagon szoktam csinálni, ami ugye azt jelenti, hogy emellé nekünk nincsen főétel, vagy nem tudom, desszert, hanem akkor inkább 2 tányérra leszek, és azzal jól is lakok, mert ugye ebben megy majd az a mini nyokki, amit a Kiflitől vettem. Én ugye azt szoktam így belerakni, az ugye ad neki egyfajta krémességet, meg sűrűséget, főleg másnapra, és ugye megy bele a csirke, a répa, a borsó, a tejszín, a hagyma, és ezáltal egy ilyen tényleg finom, gazdag laktató leves lesz, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ezt, ha ma eszünk is belőle, utána még 2 napig tudjuk enni. Úgyhogy ez a terv a mai napra, hogy ezt fogjuk megcsinálni, illetve sikerült kovászolni való uborkát vennem, csak 3 helyen voltam, mire találtam, de ezt a sztorit valószínűleg hallottátok már a bevásárlós videóban, szóval most nem akarok untatni ezzel senkit. A lényeg, hogy ma végre elrakom azt is, hogy mehessen a napra, és akkor talán 1-2 nap múlva lesz is belőle valami. Mi amúgy nem feltétlenül azért csinálunk kovászos uborkát, mert hogy éppen nem tudom, pörköltet vagy hasonlót tervezek csinálni. Mi ezt imádjuk reggelihez vagy vacsorához, amikor ilyen hidegeket, felvágottakat eszünk, akkor az Ákos amúgy ezt kb. Nassolja, tehát van, hogy napközben lejön és eszik egy kovászos uborkát. Na, szóval a mai napra úgy ez lesz a terv, meg természetesen egy kenyeret is be fogok gyúrni, mert hát miért ne kapcsoljam be a sütőt. Ma még nem próbálkozom azzal, hogy 2 kenyeret csináljak egyszerre, de szerintem mielőtt elfogy ugye majd ez a kenyér, amit csinálok, akkor lehet, hogy kipróbálom azt, hogy milyen az, hogyha 2 kenyér kell egyszerre, meg hasonló, és akkor megy be a sütőbe, hogy úgymond tényleg, hogyha jönnek ezek a nagyon melegek, akkor ne kelljen a sütőt, nem tudom, 3 naponta bekapcsolni emiatt, és akkor az egyik kenyér addig megy a fagyasztóba. Most még ezzel nem kísérletezek, de lehet, hogy 1-2-3 nap múlva fogok. Majd meglátom, hogy dokumentálom-e azt a kísérletemet, és akkor láthatjátok. Na de a lényeg, hogy akkor neki is látok az ebédnek.
Amúgy tényleg lehet, hogy hülyeség, nem tudom, 40 fokban levest tenni, de amúgy meg nagyon jól esik. És az elmúlt időszakban úgy viszonylag sok húst, meg így tésztát ettünk, és most úgy kívántam valami egyszerű kis levest, amiből ugye, nem tudom, 2-szer biztos merítünk, de ettől függetlenül ugye marad majd a következő napra is, majd mindenképpen most, hogyha ettünk, ugye kiporciózom, és akkor gyorsabban lehűl, hogy ugye be tudjam rakni a hűtőbe, és akkor nem lesz semmi gond, hogy megromlana. Az biztos, hogy holnapra a nyokkitól sűrűbb állaga lesz, tehát konkrétan már volt egyszer, hogy majdnem ilyen főzelék állaga lett a levesnek, most egy kicsit több lét raktam bele, hogy ezt esetleg elkerüljem, de most azzal sem volt semmi gond, csak ugye már nem leves állaga volt, úgyhogy ez tényleg, amint kiporcióztam és kihűlt, akkor megy is a hűtőbe, úgyhogy nagyon finom lett, nagyon ízletes ez a leves, és olyan kis egyszerű, ugye azáltal, hogy csirkemál van benne, tényleg pikpak össze tudod dobni, úgyhogy így tök jó. Sziasztok! Üdv egy újabb napon, és a mai napon fog elkészülni ez a stroganoff, amiről ugye meséltem a Lidl bevásárlós videóban is, és többen írtátok, hogy kéritek a receptet, pedig hát még nem is mutattam, hogy néz ki, de örülök neki, úgyhogy úgy döntöttem, hogy egy kicsit részletesebben mutatom meg azt, hogy ez hogyan is készül. Mondhatnám azt, hogy ez egy picit macerásabb étel, hisz ugye több fázisból áll, mire ugye összeáll, de a lényeg, hogy először ugye hagymát ledinctelek, utána bekeverem a húst, utána csinálok ilyen kicsi golyókat, húsgolyókat, tehát nem fasírt méretűt, hanem ugye ilyen kicsit kisebbeket, azt is ugye kisütöm, félreteszem, és akkor utána állítom össze ezt a gombás, szaftos cuccot, és amikor az úgymond elkészült, akkor mehetnek vissza a kis húsgolyók, és mindeközben majd természetesen a rizs az fog készülni a rizsfőzőmben. Összességében ez a folyamat, amitől ugye egy kicsit különleges ez a húsgolyó, azt már a bevásárlós videóban is mondtam, hogy kapor fog belekerülni, és szerintem fantasztikus ízt ad neki, tehát hogy én előtte nem is találkoztam ilyesfajta recepttel, úgyhogy természetesen a részleteket, hogy az arányok, hogy miből mennyit rakok bele, azt a leírásban megtaláljátok, de akkor lássunk is neki, hogy még mielőtt a 40 fok idejér elkészüljek az ebéddel, aztán utána kb. Sötétítek is be. Most felhúztam a redönyöket, hogy legyen valami fény az arcomban, szóval álljunk is neki. Tehát ide is készítettem szerintem szinte mindent, amire szükség van, az egyetlen dolog, ami nincs itt, az talán a só és a bors, de a lényeg ugye, hogy fog kelleni majd liszt meg paprika, ugye csinálunk egy ilyen rántást a gombából, illetve ugye rizs lesz a köretnek, kétféle mustárt fogok belerakni, hogyha nektek nincsen esetleg ilyen csípősebb mustár, akkor a sima is teljesen jó, ettől ugye egy picit erősebb íze lesz, ugye hát kerül bele a kapor, kerül bele a tejszín, illetve fogunk csinálni alaplét. Ez sima, hát most azt hiszem húsleves, azt hiszem tyúkhúsleves alaplé, szóval abból 2 kocka, egy tojás, kerül bele majd sűrített paradicsom, illetve hát természetesen ilyen vegyes darált húsit használok én most, de természetesen használhattok sima sertéshúsit. Én nem használnék sima marhát, mert szerintem attól csak kicsit szárazabb lesz, de én ezt nagyon szeretem, ezt a vegyeset, mert ez pont eléggé lesz szaftos, és nem szárad ki. Természetesen a gomba, illetve fog kelleni majd margarin. Én margarint használok most, de hogyha ti vajat használtok, azt is lehet természetesen. Szóval jó pár alapanyag itt van a pulton, de a lényeg, hogy a végén minden szuperul összeáll. Amit talán nem mondtam, az az, hogy a gomba is 500 g-os, tehát ez a csomag, amit ugye vettem, ugye a hús is 500 g, végül egy fél fejhagymát vágtam csak fel, mert úgy éreztem, hogy szerintem ez így elég lesz. És akkor ezt szépen ledincteljük, és
Ha kész, akkor megvárjuk, hogy kihűljön, és csak utána állítjuk össze a husit. Ami jó ebben a receptben, hogy igazából végig ezt az egy serpenyőt, ami egy wok, használok, mert ugye ebbe dinsztáltam meg a hagymát, most ebbe fogom kisütni a húsgolyókat, ugye hogyha ez kész, kiveszem, és akkor ugyanide jön a gomba, amiből ugye egy mártást csinálunk, és a végén minden ide fog visszakerülni. Tehát ilyen szempontból legalább az edények száma az nem nő a mosogatáshoz, de persze minden mást már azért összekentem, szóval a lényegnél 16 golyó lett ebből a fél kiló darált húsiból, csak gondoltam megmondom, vagy megmutatom, hogy lássátok, hogy kb. Mennyi mennyiség lesz ebből, és alacsony hőfokon kezdem el őket sütni, ugye az a lényeg, hogy átsüljön belülről. Na hát jelentem, eléggé megizzadtam, de készen lett. Így közben természetesen azért a szaftot én szoktam kóstolni, tehát hogy nagyjából tudom már, hogy milyen ízre számíthatok, na de akkor nézzük meg, hogy így együtt minden milyen is lett. Nagyon jó. Tényleg annyira érdekes a kapor így a húsban, tényleg olyan jó kis ilyen. Most ahhoz képest, hogy ugye tejszínes étel, ilyen tök jó nyárias ízvilágot képvisel.
Na de remélem, hogy esetleg kedvet kaptatok, hogy ti is megcsináljátok. Írjátok meg kommentben, hogyha meg szeretnétek csinálni, és hogyha sikerült, hogy akkor milyen lett. Mert tényleg szerintem, amióta a csatornát csinálom, lehet, hogy nem is csináltam, csak pont valamelyik nap ugye lapozgattam a kis receptkönyvemet, és így szembe jött velem, hogy ja Istenem, hát ezt már 1000 éve nem csináltam, úgyhogy most úgy örülök, hogy azt megcsináltam. Természetesen maradt holnapra is, és amúgy még van egy adag tárkonyos leves is, úgyhogy holnap maradékok fogyasztása lesz. Na de addig is jó étvágyat! Na hát sziasztok! A mai napon is még mindig maradékokat eszünk, ugyanis még mindig van a húsgolyókból, ugye ebből a stroganovból, illetve még mindig van egy adag leves, és ugye láthattátok, hogy valamelyik este megcsináltam ezeket a debreceni kolbászokat, és abból is van még 2, és úgy döntöttem, hogy akkor együk meg ezeket a debreceniket is most úgymond ebédre, hogy akkor most fogjon el minden, ami úgymond egyszer elkészült már, és akkor tényleg ürüljön ki a hűtő, hogy akkor úgymond holnap már csinálhatok valami mást. És most mondhatjátok azt, hogy úristen, de már 4. napja ugyanazt teszitek. Valamilyen szinten igaz is, meg nem is, mert például leves tegnap ugye nem ettünk, mert a stroganovot ettük, szóval ma eszünk megint levest, meg hát ugye megint a stroganovot, de megmondom őszintén, nekem ezzel nincsen problémám, mert nem szeretnék pazarolni. Én nagyon ritkán, de hát tényleg nem tudom, egy évben egyszer vagy kétszer van, hogy valamit lefagyasztok, amit már így megfőztem, mert hogy nem esszük meg. Én inkább ugye annyit főzök, amit tudok, hogy így a következő 2-3 napban megesszük. Nem szeretném ilyennel a mélyhűtőt telepakolni, mert akkor egy idő után elveszek benne. Úgyhogy én jobban szeretem ezeket akkor inkább elfogyasztani. Nagyon ritkán dobunk ki tényleg valamit, és szerintem ez annak is köszönhető, hogy nincsen telezsúfolva a hűtő, így ugye átlátom, hogy mi is van benne. Na de, a lényeg, hogy ma még mindig a maradékokat fogjuk enni. Lehet, hogy ez a miket ettünk videó így egy kicsit egy olyan szintre érkezett, hogy unalmas lett, de bízom benne, hogy holnap akkor már ugye mást főzök. Elvileg ugye a jutúros strapacskát szeretném megcsinálni. Visszagondolva, ez a hét, ez így nagyon az ilyen tejszínes, teljes túros vonalba megy, nincsen ezzel semmi baj, a lényeg, hogy finom legyen, szóval ma ezt tesszük, és akkor holnap ígérem, érkezem valami újjal. Na sziasztok! Elérkezett az idő, hogy megcsináljam ugye ezt a jutúros strapacskát, és mint már a bevásárláskor is mondtam, igen, készen vettem meg a strapacskát hozzá, azért ez meggyorsítja a folyamatot, főleg, hogyha nincs is annyi idő, meg hogyha ugye nagyon meleg van, és minél kevesebb időt szeretnél a konyhában tölteni. Szóval a lényeg, hogy ez a 4 hozzávaló az, amiből én a strapacskát szoktam csinálni, tehát szerintem az emberek 90%-a ezekből az alapanyagokból csinálja. Ugye a lényeg, hogy lepirítom a békönt, kifőzöm ezt, és utána ugye a tejfölt és a jutúrót összekeverem. Ez a jutúró, ez most 100 g, és akkor kb. Ilyen 150-200 g tejfölt szoktam hozzárakni, és ugye a végén mind a 3 elemet ugye összekeverjük, és a tetejére megy a békön. Halál egyszerű recept, de annál finomabb, úgyhogy ez lesz a mai ebéd.
Na sziasztok, elérkeztünk az utolsó ételhez ebben a Miket tettünk videóban, és talán ez az utolsó része a videónak nem attól lesz érdekes, hogy mit is főzök, mert majd sózott lazac lesz rizssel és brokkolival, szóval semmi extra, meg ezt már láthattátok párszor. Viszont amitől különleges az az, hogy végre van egy új rizsfőzőm. Külsőleg nagyságra ugye nagyobb, mint ami most van, viszont a belseje kb. Hasonló méretű. Ugye nem is azért szerettük volna, hogy most sokkal nagyobb legyen, mint ami eddig van, hanem hogy jobban zárjon. Ugye a másiknál, és most leteszem, mert nehéz, ugye a réginél az volt a probléma, hogy ugye nem lehet normálisan lezárni, tehát most már eljött ez a pont, és most nem tudom, hogy azért, mert hogy öreg a gép, mert régen nem emlékszem, hogy csinálta volna ezt, de nagyon sokszor ugye túlfutott, tehát ahogy ugye főtt a rizs, és jött ki a gőz, meg a víz, sokszor kifolyt oldal, tehát hogy nem tudom már hány hónapja ezt csinálja, úgyhogy ezért is döntöttünk úgy, hogy most már szerintem amúgy 10 éve volt meg ez a rizsfőző, úgyhogy itt volt az ideje, hogy lecseréljük. És én vagy hát az Ákos segített ugye kiválasztani ezt a szigorú márkát, úgyhogy ma konkrétan leteszteljük. Halál egyszerű, mi ugye azért szeretjük ezeket a rizsfőzőket, vagy hát szerettük ezt a rizsfőzőt, ugye, ami van nekünk, mert ugye beleteszem mindent, megnyomod a gombot, és akkor teszi a dolgát. Amiben még úgymond jó és új dolgokat tud, az az, hogy lehet benne levest is csinálni, lehet benne zapkását is csinálni, ugye ezt a meleget, illetve ugye ez is ugyanúgy tudja melegen tartani, ami benne van rizs, akár 12 óráig is. Ilyeneket azért nem fogok rajta tesztelni, mert általában nincsen szükség arra, hogy 12 óráig melegen tartson valamit. Szóval a lényeg, hogy azért több funkciója van, meg ugye ami tényleg nagyon fontos, hogy le van zárva teljesen, tehát a gőz, a pára, ami ugye keletkezik, az belül lesz lecsapódva, és ott fogja fel és ott fogja fel ugye a folyadékot. Ugye az előzőhöz is járt ez a kis kupakocska, meg ugye a kanál, illetve jár hozzá ez, amiben ugye gőzölni tudsz, tehát hogyha főzöd a rizst, és bele akarsz rakni zöldséget, répát, brokkolit, bármit, akkor ezt ugye hozzá tudod tenni, és egyben fől meg az egész. Izgatottan várom, hogy kipróbáljuk, és leteszteljem, hogyha valakit érdekel a rizsfőző, lent a leírásban ott van, hogy én melyik típust vettem, és itt szeretném kiemelni, hogy ez nem egy szponzorált tartalom, tehát hogy ezt mi megvettük az alza.hu-n. Nézzük is meg akkor, hogyan szuperál. És amivel beújítottunk még egy kicsit, az egy új vízforraló. A videóimból láthattátok, hogy mindig itt állt egy fehér vízforraló, viszont most már egy jó ideje nem lehetett lenyomni a tetejét, mert letört belőle egy kis pöcök, és ezáltal egyrészt vagy egyáltalán nem csukódott le, vagy 1-2 perc után, miután elkezdte ugye forralni a vizet a vízforraló, felnyílt magától, tehát nem lehetett lent tartani, és hát azért ez így nem túl biztonságos, és akkor már ugye gondoltuk, hogy egy olyat veszünk, ahol különböző hőfokokat is ki lehet választani, mert ugye szoktunk ilyen csepegtetett kávét inni, ilyen darált kávét, és ahhoz ugye bizonyos hőfokon kell legyen a víz, ugyanígy, hogyha zöld teát szeretnénk inni, ahhoz is ideálisan be kell állítani egy hőfokot, és igazából csak ettől úgymond egy kicsit különlegesebb, meg egy kicsit ilyen kis csinosabb, annyi, hogy ez most fekete, de akkor legalább passzol a rizsfőzőhöz. Most én 1,5 kupakkal csinálok, ugye itt írja az arányokat, és akkor ugyanennyi víz fog belekerülni. És akkor amint látjátok, ezzel a mennyiséggel pont az 1-es csíkig értem el, tehát bőven fér még bele, és ez a rizs, ez nekünk holnapra is elég lesz, úgyhogy ennek is örülök, hogy jobban látom azt, hogy még mennyi fér bele, hogyha ugye többen vagyunk, vendégek vannak, akkor ugye simán lehet itt egy nagyobb adag rizst főzni. És akkor én mindig rakok bele egy ilyen mokkás kanál sót.
Na, egyelőre ami érdekes, az az, hogy ugye világít itt a rizs, ez itt csak forog, tehát nem ír ki időt, vagy valami információt, viszont ugye meleg, meg érzem, hogy dolgozik. Arra számítottam, hogy esetleg ide valami perc lesz kiírva, hogy nem tudom, 15-20 perc, mire elkészül, úgyhogy most türelmesen várjuk, hogy jelezze, hogyha végzett elvileg. A papír azt írja, hogy egy ilyen 25-30 perc átlagban mire elkészül, úgyhogy meglátjuk. Mert azt nézem, hogy nem tudom mennyire lehet látni, de amúgy már jön ki a gőz felől, úgyhogy valami történik. Na és akkor a vízforralót is ki fogjuk próbálni, ugyanis még Japánban vettünk ilyen instant miso tasakot, ami tényleg csak egy ilyen kis egyadagos miso leves, és arra gondoltam, hogy akkor ez tökéletes ma, hogy úgymond ezt is kipróbáljuk, tehát a kis lazachoz lesz rizs, miso leves meg brokkoli. És ezek ilyen kis dehidratált kockák, amire ugye csak forró vizet kell önteni, ezáltal ugye sokkal tovább el is áll. Na, történt valami, amúgy most kb. Egy ilyen, hát lehet, hogy lassan 15 perce van bent, és most írta ki azt, hogy 9 perc van vissza. Fogalmam sincs, hogy miért, de a lényeg, hogy működik a kijelző, és 9 perc van még vissza. Hát ugye ez is ugye tényleg nagyon jó, mert az előzőnél ugye nem láttuk azt, hogy mikor fog elkészülni, ott nagyjából tudtuk, hogy egy ilyen negyed óra 20 perc, mire elkészíti a rizst. Most már csak 8. Na, el is készült minden. A lazacot tőlem már ismerhetitek, szerintem ott nem mutatok semmi különlegeset már. A lényeg, hogy ez csak egy ilyen egyszerű sózott lazac volt, mindegyik oldalán megsütöttem addig, amíg úgy éreztem, hogy átsült. Na de hát akkor nézzük, hogy a rizs az hogy készült el. Nagyon jó. Egyáltalán nem maradt kemény, és nem is túl puha, úgyhogy tökéletes állaga van. Nagyon örülök ennek a kis gépnek, úgyhogy remélem, hogy most még többet fogjuk tudni használni. Mindenképpen ilyen zapkását is ki szeretnék benne próbálni. Biztos, hogy majd miket tettünk videóban, fogjátok látni a továbbiakban. Én egyelőre akkor elköszönöm ebben a videóban, remélem, hogy tetszett, és hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!